Sziasztok, üdvözlök mindenkit a mai videóba. Majd kis mitraját fogunk szórni a búzára elsősorban. 2-3 nap múlva mond esőt valamennyit, bár már most egyre kevesebbet, úgyhogy megpróbálom kiszórni ezt a szilárd műtráját, hogy hátra tudná hasznosítani a növény. Úgyhogy tartsatok majd velem. Itt lehet látni, ez egy NS 2024-es műtrágya. 20% nitrogén, 24 kén-trioxid, ammónium, nitrogén. Ezt gondoltam a búzára kiszórni, mivel ahhoz, hogy a nitrogénet fel tudja venni a növény, ahhoz azért kell kén is. És azt írja a szaktudomány. Eddig még nem szórtam, mert február volt utoljára csapadék, azóta nem volt. Úgyhogy úgy voltam vele, hogy sok értelme nincsen kijuttatni. Lehet, hogy most se lesz, hogyha nem lesz eső. De mostán mondd, hogy nyugat felől ide érkezik be ez a hideg front, ugye mi Csongrád megyében vagyunk most, és csütörtök péntekre mondja, az holnap után szól, hogy 10-12 millit mutat egyik napra, másik napra meg 2-3-at, de hát majd elvárok mennyi. Hát ilyen hagyományos módon, kézi erővel. De amennyi műtrágyát, amennyit szórunk, az ki szoktuk bírni ezt a kis fizikai munkát. Mutatok nektek valamit. Másfél-két hete születtek. Vannak benne picik. Leveszem a fejemből, hát jobban látod, megpróbálok bemenni. Nem akarom őket nagyon zavarni. Most szoktak látni. Csak közel. Gyertek ki. Menjetek kifele. Menjetek kifele. Jó van, vagy. Jó van. Nem bánt senki. Jó van. Nem bánt senki. Nem bánt senki. Kifele. Később.
hát ez itt a kis nadrágszí parcellának nevezett dolog. Szóval majd beviszem ezeket a karókat, csak muszáj volt kikarózni a télen, mert hát ugye elég szűk kis dűlő, és így is néha belejárnak szélébe, belekanyarodnak. Na tehát ez a nádor. Jó gazos, ezt majd le kell fújni. Itt meg a másik tábla, amit az előbb szórtam, ez a Torontál. Látszik a ütrágya, hát nedvesség az gyakorlatilag itten, amit kézzel bírok kaparni, nulla, nincsen semmi. De hát gyengék. Na, csak ezt akartam megmutatni nektek, hogy ez ilyen, ráadásul repce után. Sajnos ez van. Na, én mindig szórjuk. Ez itt a túloldali fele direkt vetett, azzal a mulcsvetőgéppel. Ez ahol most jövök, ez pedig egy sor revitálcs után szintén a mulcsvetőgéppel vetve, MV nádor fajta. Jobban van bokrosodva, szebb az állomány, most elkezdett sárgulni, hát őre is kéne az eső.